Hegedűs pedig már is indítja Ramoszt, aki azért eléggé kisodródott, és be tudja csapni Németet. Nem volt lerántás, csak elesett Német magától. Lipták ér vissza, Ramos forgatja meg, és gól Antal Botond lábai között. Német még a földön, de szerintem nem történt szabálytalanság, de az mindegy is. Az a lényeg, hogy Erdős szerint nem történt. Ramos a gólszerző. És dicsérjük meg azt a Hegedűst, aki a kapuból gyakorlatilag gólpasszt adott. Igaz, persze az egy félpályás szóló kellett, Német mindig a földön van. Majd ezt is megnézhetjük, de az biztos, hogy ez gól volt. Antal hiába jött ki, elment a lábai között a labda. Hát itt lehet, hogy a sarkára lépett Németnek Ramos. Liptákot megforgatja, visszahúzza, és Antal Botond lábai között megy a hálóba a labda. Nagy tánc. Indult a rugás pillanatában, de nem volt les. Nem jelzi a partjelző. Koman vele szemben, Ramos táncol megint. Gera vissza, Ramos elviszi, és 11-es, és ő meg piros is. Óha. Bal oldalon ott van Hajdú. Radosevic kipattan róla, gól! Szépít az MTK akkor, amikor letelt a rendes játékidő. Ramos csapott le a labdára. Radosevicnek az utóbbi percekben volt már egy hasonló furcsa mozdulata. Gerát kell dicsérni, aki valószínűleg nem kapura szánta ezt egyébként. Talán pont ezzel lepte meg Radosevicet, aki egy nagyon rossz mozdulattal kiejti a labdát, Ramos pedig Szakmári. Ramos. Ramos még mindig rácsavarodik a labdára. El tudja még hozni, küzd tovább. Ramos a 16-oson belül. Ez lassan gólhelyzet, megkapja a labdát, Fiala egyenlít, 2-2. Gera kap egyre meg labdát fejjel, Ramos az lövőhelyzet, el is lövi. Hoppá, felső lécek, csattan a labda. Kanta. Buár. A 4 támadóra, Vadnai. Torgelle lekészíti lövésre, Buár kiteszi oldalra, ez gólhelyzet, Gera vissza, és a gól hátrafelé tud belővenni. Ez így jó lehet Buárd Ramosnak, aki megint beviszi a 16-oson belőle. Buárd ellövi keresztbe. Ellövi keresztbe, és Trescsik nála a labda. Buárd lövi el mellé. Belekapott Hegedűs, közben pedig egy 11-es a másik oldalon. Kiharcolt egy 11-est az MTK-nak. Hát ugye MTK szempontból mondom, soha jobbkor ez nem jöhet. És hogyha két kihagyott 11-est is hozzátesszük, hát érdekesen alakulhatott volna ez a mérkőzés. Buárd, ott a visszatett labda, Torgelle lövi. Itt a gólhelyzet, és ez viszont 11-es. Ez viszont 11-es. Az MTK megkapja a harmadik büntetőjét a mérkőzésen. De hát Torgelle. Buárd. Megpróbál elmenni a bal oldalon, Litauszki húzódik ki rá. Buárd beviszi, és itt a gólhelyzet. Buárd a 16-os sarkánál.
Ramos. Hoppá! Átjátszott a Lightszór. Ramos. Ez nem kis karaterugás volt, de túlélte Ramos. Még mindig Ramos. Még ott tiszta szeret. Adnai vissza. Megint Ramos. Ramos se tagadhatná, hogy Brazil nem akármilyen csellel megy el. Ramos még nem tudja beadni. És így szöglet lett belőle.